Buzsnán vagyunk, első világháborús katonai temetőben, Lengyelország egyik legismertebb temetőjében. Dr. Gerencsér Tibor, krakói főkonzul úr meghívására érkeztünk, 25 polgármester érkezett választókerületünkből. A feladatunk az, hogy itt a beletömődött apró kavicsot kell újra pótolni a ösvényeken. Nem könnyű munka, van akinek a fűkaszázás jutott, de nagyon fontos dolog, hogy a lengyelekkel együtt működve tiszteljük őseink emlékét, és tartsuk rendben, segítsünk azoknak, akik rendben tartják a temetőket. Magyarország krakói főkonzulatusa most már 5. alkalommal partner ennek a kezdeményezésnek, amelynek keretében idén több mint 100 temetőt takarítunk, illetve tisztítunk meg minden szentek előtt. Nagy örömömre szolgál az, hogy Tirki Attila képviselő úr vezetésével több mint 20 észak-kelet-magyarországi polgármester látogatott el hozzánk, és elsőként, illetve egyedüliként jöttek el Magyarországról azért, hogy első világháborús temetőket takarítsunk. Rajtuk kívül még velünk vannak a Hadtörténeti Intézetes Múzeumnak a kollégái is, és biztosítom azokat, akik erre a vidékre szoktak látogatni, hogy minden szentekre nagyon szép első világháborús temetőket lesz. Dicsőség a hősöknek!